Nem is tudtam egyébként, hogy van good meg bad ending. Tényleg a graf az mennyivel jobb szénné moddolva amúgy. Virágot teszel mindkét sírra? Hoppá! Hejhó! Nagyon szépen köszönöm a negyedéve tartó támogatást. Meglett az új R-pénisz gyűrű. Nagyon szépen köszönöm. Én mindkettőre fogok tenni. Pont ezt akartam mondani, hogy ugye... Minden nem megyek bele. Nagyon szépen köszönöm, hejho. Miért? Írj be valamit a chatre? Aranykarikának kéne lenni, sárga karikának kéne lenni a neved előtt. Ja, most sárga, oké. Okay. I regret it ended this way, that I failed to prevent it. Hope you can forgive me. Rest in peace. Vágott Szianának a sírján csak az az egy volt, amit mi raktunk oda? Stylish crypt, quite subdued. Yes, this is the kind of eternal resting place I dream of. Moments like this, I never know if you're joking or serious. Serious, Geralt, serious. It's remarkably peaceful, subtly charming to the hilt. A perfect match for the Duchess's dignity. Ah, you humans, you'll never cease to amaze me. To feel despair in the face of natural processes to which you are predestined. I've come to take you from this place, my friend. Dare say you deserve a speck of respite after the mad whirl of the last few days. All those deaths I failed to prevent. Feel pretty awful right about now. Can't help thinking I could have done more. Now Toussaint's left without a ruler, or more accurately, chaos rules here. Hand in hand with despair. Duchess won over people's hearts. All Beauclair. Mindenkinek kívánok az életében Regis szintű barátot? De kedves gondolat, Milo. Weeps for her. A mass outburst of emotion. Well, it seems her subjects have adopted some of their recent ruler's traits. Why the sarcasm? Thought you liked Donna Henrietta. I did. And I do truly rue her passing. Me too. Then let us drink. Always seemed to me you were a very complicated creature by nature. Not one to resort to such simple methods like drinking your worries away. There exist worries for which they're quite simply, it's no other medicine. De a vámpírok azok beállnak. Tenyér? Jó, mindjárt lenyomjuk. Ez szuper game, márciusban én is lecsapok rá és végre kijátszom. Moddolt szét, mielőtt nekiállsz. Annyival szebb a játék. Azt nem feltétlenül, hogyha szereted a kihívást, akkor nyilván mehet bele a Dark Souls mod is, de a grafika, húj, de mennyivel jobb így. Whatever you say about Siona, you gotta admit she was unbending. That she was. I do admit it. Though in her case, it would have been better if she had been a tad more philosophical, pausing from time to reflect on the propriety of her actions. True. How do you find my personal brew? Not too strong?
Just right. Credit the local mandrake of the Alrauna diabolus variety for that. The tubers which grow in this area's volcanic soil have an altogether unique flavor profile and display a remarkably uncommon dark brown tint. Fascinating. All I can say is this batch turned out excellent. Indeed. It might be wise to stockpile some roots for the future. Would you care to accompany me? Yeah, why not? Right now, in the dark. If you think it's a good idea, let's go. But I think you might be forgetting one thing. Fresh mandrake root of this variety is highly toxic, even to a witcher. Ah, not a problem. I never forget matters of safety and hygiene in alchemy. Here, gloves and a mask. Don them, and you shall be in no danger. Thanks. Right then, let's go. Let's go. This moonlight makes me old. Regisnek kurva jó hangja van. Plague Doctor Mask. Penny for your thoughts. Let me guess. Succubus twins? And if I were to add Jimson weed in the last phase, could we blend that? And if I were to add Jimson weed in the last phase, could be an intriguing blend that. Mi történik? Ja, gyűjtse? Ja? Ez nem az. Nem az. Oh. Now, where'd that bloodsucker go? Ah. Be easy to track down. He's a vampire after all. Regis! What the fuck? Damn it, where'd you go? Mit csinál? Regis! What? Ja. Ja, megtámadták, mert izé. Aha. I did what I had to do. Those Bruxay, they called you a traitor. Alas, we've a very simple code of honor, we vampires. So simple you might call it trivial. Either one is with us, unconditionally, regardless of the circumstances, or... Won't let it go, will they? They will not. Fortunately, we've another rule, an unwritten one, and just as trivial as the first. It is neatly summarized in the saying, out of sight, out of mind. That is why I must leave Toussaint. For a vastly long time, most like. Yeah, I get it. Let us make for my camp. I've an overwhelming desire to have another drink. Supreme bouquet. Firm, defined beginning, then develops gently, rising to a startling finish. Don't you think? Not much of a connoisseur. Then it is high time you started your education. After all, the Corvo Bianco vineyard is now yours. By the way, I left a gift for you at your new home. On the nightstand. Thanks. Mind telling me what it is? A trifle. That will nonetheless be useful should you need mutagens. Incidentally, have you thought about what you'll do with your prize? Shall you hang your swords over the mantle and take to pruning vines?
really know yet. Might find the life of a hard-working vintner too tempting one day. Or maybe I'll just stick to the path, go on roaming, staring up at the stars after laying my bedroll at the roadside. Ah, roadsides, bedrolls, and the sky above. I sense some poetry coming on, which of course brings to mind Dandelion. I can remember a night, not too far from here if I'm not mistaken. We hid in a cave while a blizzard raged all about. Does that sound at all familiar? How could it not? We just set off to rescue Ciri from Vilgefortz. Oh, our encounter with Vilgefortz. That is something I do not remember so fondly. But that first stay in Beauclair, far calmer than this one. Seemed like a land straight out of a fairy tale back then. Its sole problem, cellars too small to accommodate all that wine. Appearances, Geralt. Appearances, like Mamoons and Dopplers, deceive. So what did become of Vilgefortz? Killed him. Sure wasn't easy though. Megölte. Hogy What sejtettem, hogy ez about lesz. you? Any idea where you'll go? Distance is of the essence. I thought I might venture south. Nilfgaard? Why ever not? The Nilfgaardians are a modern society. None there believe in vampires anymore. This fact alone could be very useful to one wishing to remain incognito. Interesting point of view. I so don't feel like going anywhere. Sit here a while longer? So we shall, my friend. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe we deserve a bit of a rest. Yes, we do. That we do. De. Gyerekek, 120 óra. Hearts of Stone, meg a Blood and Wine, Dark Souls nehézsége. Régisznek de jó hangja van. Mint a vámpírban a főszereplőnek, annak is kurva jó hangja van. It's locked all right. Vagy akárszor mondtam, amikor be volt zárva egy ajtó. It's locked all right. Cyberpunkkal egyébként hogy állsz? Soha nem fogom föltelepíteni. Hánynom kell a CD Projekt Redtől, amit azzal a játékkal műveltek. Meg nem is a játékkal műveltek, hanem addig, amíg kijött az a játék. Meg hogy végig hazudtak. Basszok a Cyberpunkra. Ott adnak el. Ha visszakérhetném érte a pénzt, visszakérném. Főleg, hogy minden elsőre ment. Ott volt az előbb minőség ellenőrzési akár kicsoda. Hát Cyberpunknál nem volt minőség ellenőr, az biztos. Nézzük végig, van utána valami extra content? GG, nagyon szépen köszönöm. Gyerekek, mi lesz a következő játék, amiben belebolondulunk? Szeva Soldier, ja, végeztünk, igen. Hoppácska! Szia Csibe! Szép estét neked is, nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm a 14. hónapja tartó támogatást, köszönöm szépen. Mi a helyzet, hogy vagy, minden oké? Ha elmész a birtokodra, akkor van. Actually, I'd love to go home. Menj haza. Jó.
Hazaúszunk, gyerekek. Már most hiányzik. Dying Light 2. A Dying Light 2-re még megvárom a jövő hetet, hogy visszaírnek-e a izétól, a zenebától, hogy odaadják-e nekem, vagy sem, meg hogy elfogadják-e az üzleti ajánlatom, vagyis a visszaajánlatom. Mert az övékét nem fogadtam el, az elsőt sose fogadjuk el, gyerekek. Bárki bármilyen ajánlattal keres meg, az elsőt mindig visszadobod. Azonnal. Úgyhogy én vagányan plusz 50%-ot kértem meg egy Dying Light-on. Torpedója. Fú, gyerekek, nem tudom, hát most hatalmas űr lesz a szívünkben így, hogy letudtuk a gémet. Főleg így ezzel a grafikával, oda néz. Wow. Gyerekek, a grafikai modokat mindenféleképpen tegye föl mindenki a Witcherhez. Az Elden Ringet mi meg kell csinálni? Alien Isolation VR. Hát megmondom nektek az őszintén, gyerekek, hogy most nem állnék neki egyébként az Eldernek, hogy vagy álljunk neki? Nem tudom, egyre inkább érzem azt, hogy felhúznám a VR headsetet és mondjuk kimennénk a japán autópályára. Vagy mondjuk nem tudom, egy kicsit beülni az autóba. Bár mondjuk azok, akik nem bírják a VR-t, azok be is hányhatnak attól a streamtől, úgyhogy nem tudom annak ti mennyire örülnétek. De Hagir, hogy áll? Nem tudom, semmi hírt nem hallottam felülük, az ég egyadt a világon azóta. Hát minden széthúródott ezen a téren, úgyhogy eszembe se jutott, megmondom őszintén. De hát nem is tudnám használni. Előrendeltem, de nem tudnám használni, mivel nincs hozzá videókártyám. Hát ott már majdnem 10 millió pixelt kéne pusolnia a videókártyának. Hát 20 FPS sem lenne abban a headsetben. Master Witcher, some unknown individual barged into the residence. I resisted as best I could, but to no avail. Who is it? Alas, they did not do me the basic courtesy of introducing themselves. Lemegy hamar? Aha. Gyerek, ez az armor mennyire jó. De jó, hogy a Wolf armort választottuk. Mondjuk nem mondhatom, hogy választottuk, mert eldöntöttem, ez lesz kész. Úgyhogy itt nem volt többes szám. Geralt, here at last. Oh. Dandelion? What the hell are you doing here? What the I'm hell not are here. you doing here? I'm a figment of your imagination, because you really want me to be here. Aha. Brought you a housewarming gift. It's also an illusion. How do you like it? What the fuck? Egyáltalán nem. Nagyon. Makes you look dignified and manlier than in real life. Does it? The painter's a friend of mine. Could be she gave me slightly broader shoulders? Well, I'm sure. Don't doubt it. But didn't I see this painting at your place? This is its perfect replica, and it's yours. To remember me by. Thank you. Good. So, some important business. If anyone asks, I'm not here. Last time I was in Toussaint, enjoying myself, admittedly, Henrietta, Dandelion. that is, the Duchess, Dandelion. got a bit carried away and banished me on pain of death. I wouldn't want... Dandelion. Anna Henrietta. She's dead. What? But... What? how? Come on. Got a story to tell you for a change. Haha.
Hát én nem választottam a Dandeliont, nekem ez meglepetés, hogy ő Sadly, itt I van. couldn't Szeva stop Haller, Sienna. szelő hello. She killed her own sister. Just one small consolation. Sienna's dead too. Is that so? Gods. What a terrible, terrible loss. She was the morning sun striking dew. Vibrant butterfly among dun moths. Should have ridden down here with you. Might have done something together to avert this. But I had my hands full back home. How are you, old friend? Not well, unfortunately. After you left Novigrad this one day, Priscilla was attacked. In the street. Oh. She was wounded badly. Took a long time to recover. Luckily, she's better now. What are you talking about? Who the hell attacked her? Still looking for the bastard who hurt her. Once I find him, he'll regret what he did. Regret the day he was born. Sorry, Dandelion. Sorry I wasn't around. You got your own problems. De, your own de priorities. hol volt választási Can't lehetősége? expect you to be at my side whenever anything goes wrong. Besides, it's Priscilla. So I need to handle this. How's business? You and Zoltan still have your tavern? Ja, akkor azért jött ő, mert én ugye az alapgémet nem játszottam most, hanem egyből Blood and Wine-ra mentünk rá, a modok miatt. You know him. We'll share a jug of mead and we'll go on. Végmentünk, ugye Hearts of Stone karakterem volt alapból, és utána szénnél lett moddolva a játék, és utána a New Game, Blood and Wine. New plan he's got, nothing ever comes of it. So, we're still there. Recently, we discovered Novigrad's largest wine importer was a lying cheat, watering down his wines, but so clever, you'd never taste the difference. So how'd you figure out he was up to something? This one day I was feeling down in the muck, decided to lift my spirits by, well, getting a little drunk. Actually, replace a little with really. So I knocked back a bottle, nothing. Then another. Maybe a slight buzz. Might not be a lightweight anymore. Could be those years of training have finally paid off. Come on! It took me 5 bottles to start seeing double. I thought, might just be a weird day. So I tried the same thing the next morning. Exact same result. Másnap reggel 5 üveg bort bevert megint. He tried it and confirmed my findings. So we decided to ask the importer some tough questions. The man cracked. I threatened to tell everyone about his trickery unless he gave me a discount. Plan to kick around Beauclair long? I rode here with the specific intention of staying a while. Priscilla voiced no Szia King, hello, objections. hello. But since my Honorietta, that is, the Duchess, is gone, there's no point. She meant too much to me. Can't possibly walk these streets now knowing I'll never see her again. See you later, Dandelion. See you, Witcher. Nézzük meg, mit hagyott itt nekünk a Nightstand, ugye? Azt mondta. Milyen ajándékot hagyott itt nekünk a Regis, aha. Na nézzük, te mi vagy? Az 5. Igen. Kedves Geralt, ha ezeket a szavakat olvasod, én már messze magam mögött hagytam Tuszán határait, te pedig megtaláltad a mutagenerátoromat. Természetesen úgy nevezed az eszközt, ahogy akarod, nem lesz nehéz ízlesebb és működéséhez jobban illő nevet találnod. Elvégre nem kétséges, hogy sokkal többet tudsz a mutagénekről, mint én. Évek óta dolgozom ezen a készüléken a szabadidőmben, de most elkészült, és biztosra veszem, amennyire feltaláló ilyesmiben biztos lehet, mielőtt találmányát rendeltetésszerű használatba veszik, hogy nem fáradtam hiába. Bizonyára érdekel, milyen cél szolgál. Ahogy a neve is mutatja, a mutagenerátor mutagéneket generál. Úgy működik, hogy elektromágneses energiát von el a belehelyezett testekből,
esetünkben az általad megölt szörnyekéből és gonosztevőkéből, és amíg összegyűjti a kritikus mennyiséget, a mutagenerátorra tárolt energiát nagyobb mutagénné változtatja, aminek gyanítom jó hasznát veszed. Nyilván tisztában vagy vele, hogy nem vagyok gyakorló mérnök, nézd hát el nekem, hogy a folyamat nem irányítható, hogy zöld, vörös vagy kék milyen mutagen jön létre. A folyamat végeredményeként arról teljes egészében a véletlen dönt. A véletlen? Mégis észrevettem, hogy a színek általában felváltva követik egymást hozzávetőlegesen. Remélem hasznodra lesz az ajándékom. Legodaadó barátod, Emiel Regis Rahalek ter Zivkot ez. Ja, rövidebb neve nem is lehetne amúgy, nem? Utódjött nyilván csodálkozol, miért csempésztem a mutagenerátort az otthonodba, ahelyett, hogy személyesen adtam volna át neked. Nos, szerénységből. Akár hiszed, akár nem. Vigyázz magadra, Geralt, és váljon hasznodra az ajándékom. Oké. Okay. A mutagenerátor. Töltet. Regis. Menj el Olgir from Everekhez a megbízásod miatt. A rúna műves. Buta generátor? Wasteland 3? Mi az a Wasteland? Skyrim-ezni nem akarok, megmondom az őszintét. Menjünk vissza, töltsük vissza, passz meg, most nem tudom, ilyen kicsit furcsán érzem magam, hogy ilyen hosszú izé után itt most vége lett mindennek. Hát gyerekem, hogy mióta vicsereztünk? Nati, megvan a DXVK? Vagy tudakold meg Orianától. Aha, ja nem. Fuck. Geralt, can't come back? Ja, nem enged el, aha. Barricade put up in the street. Pointless. That's no obstacle to a vampire. They didn't know. His face. I didn't get a chance to repair them. Tried to run. They must have realized they could not hold this position. Hope they found a corner to hide in. Itt a két Bruxa, átszaladunk köztük. Geralt, care to come back? No, I don't. Ja, ja, persze, el van állítva a játék. Deathloaf miatt. It's a slaughter. Clement soon it's smashed. Cosma is dead. What of Captain Dane? Aha. De még nem is baj, legalább hamar végigmegyünk rajta. Guild Wars 2. In a hurry to get somewhere? Very much so. Now be kind enough to step aside. Chaos in the city. Know what's going on? Naturally, it's rather irritating. Need to, see you're on the scene. Convince him to stop Dettlaff. Heard you could help me with that. My. My. It seems my dear Regis needs to be reprimanded. He's become rather indiscreet. And you, there are simpler ways to commit suicide. A number of bridges you could jump off, for instance. Just want to talk to him. Talk. Lovely. He'll rend your head from your neck. Make shreds of you before you can open your mouth. Let me worry about that. Willing to do it or not? I, too, would prefer a city calmed, but to reveal so dear a secret to a witcher. Know what? Come with me. I must tend to a certain matter. Then we'll talk.
If I was talking to a human now, I'd say that every moment we delay brings another death. Thing is, doubt that moves you at all. Frankly, not in the least. Where are we going? Not far. You see, I maintain a kind of shelter just outside Beauclair. An orphanage, to be precise. I've heard the birds whisper. They claim a terrible thing's happened there. Under the present circumstances, I must treat this seriously. I'm sure you understand. Mm-hmm. Perfectly. Let's go. Gyerek, amúgy még mindig el se hiszem, hogy milyen fasza lett az új RaveOS. Meg hogy levertük Deathloop-ot. Meg hogy egy 2015-ös játék mekkora űrt hagy még mindig az ember szívében. Smell that? Blood. Blood. Little boy. Oh no! Oh no! Ki csinál ilyet? Fú, a gyerekek milyen kibaszott hülyén néznek ki amúgy ebben a játékban, nem? What happened? Where's Arno? Speak. Shh. Oh, the monster will come. Szörnyek voltak. Easy, little man. You're safe now. I was so scared. So scared. Nem emlékszem. You can tell us. Take your time. I woke up because of the bells. Carlos, nagyon szépen köszönöm a follow. Screams. I pulled the quilt over my head so I wouldn't hear. But they were so loud. And something began pounding on the roof. Boom, boom, louder and louder. Then Uncle Arno came and said, "Sit quiet, real quiet. Shh, shh, and you'll be all right." The whole son abandoned them, left them and ran away. Probably. What happened then? Bartes, Neve, Mora, and some others. They ran out. My sister Anna and me. Mi az We odát? hid right here in the room. But Anna, she began to cry. Last Kingdom 5. évad március 3 egyébként, gyerekek. Shh. Held her long. Till she stopped. You mean to say you... Drop it. 2 hetente van. Who's this Arno? The Guardian. He ran the orphanage with his wife, for a generous fee. I don't see them, can't hear or smell them either. They fled, left the children behind as bait. Uncle Arno told us to be quiet as mice. Paprika, nagyon And the szépen köszönöm a monster followt would neked come. is. But it did. Think I know enough. As do I. Think I know Something enough. killed my children. I'll stay with the boy. He shouldn't be left alone again. You track down this scum. Bring me its head and I'll help you with the unseen. Boy's hurt. Wounds need dressing. Not to worry. I'll see to it. You sure? Got a lot of practice, just need a few minutes to... Go. A mod előtt is ilyen jó volt a fény a szemükben amúgy. Fine. See if I can't find a lead. Excellent. Go on. Get to work. Disenchantmentről elfeledkeztem. Fuck! Jó, meg mondjuk mikor néztem volna, gyerekek. Come, little one.
I'll sing to you. Wolves asleep in midst the trees, bats all a swaying in the breeze. But one soul lies anxious, Mi mást énekelne, nem? awake, fearing all manner of ghouls, hags and wraiths. Mi mást énekelt volna? Head, shoulder, and neck wounds. Monster attacked from above. Jumped off the roof, I bet. Beast killed the children, but didn't eat them. Yeah. Something scare it off? Or grab its attention? Wounds are smooth-edged. Claws cut through cleanly. Young, thin bones offered little resistance. Huh. Hello. Smells not blood. Need to investigate. What is it? Gunk. Is that venom? Narrows the list of suspects. Okay. Nem ezt akartam, Gary, azt, úgy. Bipedal beast. Walks hunched over. Venom glands, long claws, a bloodsucker. Must be a Garcane, a pack leader, an alpha. For Garcane's killing's a pleasure. Kids just whet its appetite. Must have gone after the Guardians too. Ha egy vámpír Witchert fogad egy másik vámpír megölésére, csak annyi bizonyos, hogy egyikük sem hétköznapi kreatúra. A megbízás elég egyszerűnek tűnt, de Geralt tudta, hogy célpontja vámpír. A vámpírokról pedig tudnivaló, hogy igen változatos családja a kreatúráknak, különféle fajtái pedig nagy mértékben különböznek egymástól. A Witcher megállapította, hogy az, akit oly régóta keres, hosszú és ívelt karmaival könnyedén szét tudja szaggatni az emberi testét, mérge pedig véralvadásgátló hatással bír. Mi több, a bestia karmai azt is lehetővé tették, hogy megmássza a függőleges falfelületeket, az avatatlanok emiatt hitték, hogy természetfeletti erővel bír. Geralt arra is ráébredt, hogy ellenfele tapasztalt ragadozó, képes kelepcét állítani prédájának, hogy váratlanul ronthasson rá. Okay. Let's find this beast and end it once and for all. Garcane and wagon tracks merge. Wonder if the beast caught up. Roach. Let's go. Drove off the road. Horses must have gotten spooked. Fuck it, de így nem látom, merre megyek, nem? Garcane caught up. Trail ends here. Ó, itt már voltunk egyszer egy kincsvadászaton. Wounds are bad. At least it didn't suffer long. Aha, ott van. Shredded her, then licked up her blood. Every last drop. Garcane ate its fill here. Probably holed up nearby to digest. Aha. Aha. How you like that silver? Gyerek, miért nem tudja elfogadni a játék, hogy egy kard van a hátamon?
the fuck? A légy vámpír. Ja nem. Olyan, mint egy melltartó lenne a fején. Gonna hang your head from my saddle, bastard. Bastard. What the fuck? Na hát ezt állítsuk át, ez így nem jó. Ez így nem jó. Ez így nem jó. Jó, nem baj. Legalább hamar meg leszünk, de... Jobban örültem volna egy kis fightnak. A melltartó fejű vámpír. Ugorj már! Haló? Na végre, bazd meg. Agyon basztuk. Escalated quickly. Well, it did. Run, Roach. It escalated, then it fell real quick. Csak egy suhintás. Egy 5-es suhintás. Az már lent is volt a földön. Faster. Faster. Come on. Na jó van, faszom a lóba, gyerekek, ez a... Ja, ezt én hagytam itt. Megette a gyereket, fogadjunk. 100%. Gondoltam. Oriana. Release him. Now. What the fuck? Pedig azt hittem tényleg törődik a gyerekkel. I thought it would take you longer. It will. Still not done. Got one more thing to tend to. You. The orphanage. Your wine cellar, right? A larder for blood. I never said I helped these children out of the kindness of my heart. Go outside, little man, and lock the door behind you. No, don't hurt her. Lady Oriana took care of us. She took us off the street, brought us sweets, sang to us. Leave her be. You see, Witcher, the world's not black and white. It's shades of all kinds. I drank What from the children, hell? true, but never so much as to kill. And I gave them a great deal in return. Oh well. Írtózom tőled. Witcher nem írtózik. Expect me to thank you for taking such good care of the orphans? You care so much for their well-being. Amusing. How do young witches fare? How many survive your trials? Don't change the subject. Not about to let you. Then get to the point. Elraktuk a izét, a Did what you légkardot. asked. Children's slaughter's the work of a Garcane, one of those summoned by Dettlaff. Probably supposed to attack the city. Children sent lured it here. Yes, it carries quite a way. Its sweetness teases the nose, gets the mouth watering. Unseen elder. Where'll I find him? Talk. Talk. His lair lies west of the city, across the lake. Look for a cave near the shoreline, and this stone will open a hidden door. Not gonna take me there? I visit the Elder only when I absolutely must. You'll know why once you meet him. Okay. Na, hogy fog kinézni ez az Elder? I'll come back for you one day. You realize that, right? Then I shall keep an eye out for you.
Nagyon csipem Geri. Geri jó gyerek. Time to summon Regis. Slip a word to the birds, he said. Aha, és azt hogy? Ja, így. So, I'll be at the boat landing near the Túl palace. jó, hogy lehet valaki túl Waiting jó? for Regis there. Mind telling him? Igyak? Iszok? Majd jól szóltam, rég ittam. Ráhúztam az üvegre. Szent Hubertus. Hűha, már csak gondolata, hogy a Szent Hubertusnak kirázott a hideg. You've met with Oriana. How did it go? Not well. Oh. Did she not divulge where you might find the unseen? No, she did. Also divulged her hunger for the blood of small children. Well, I admit I'd heard rumors, but preferred to lend them no credence. Rather not talk about it. Caves west of town, other side of the lake. That's where we need to go. I see. Well, I'm prepared to set out at any time, but... Yeah, I know. You'd still prefer to free Sienna, for Deadloff's sake. For the sake of you both. Oh, please. Orphanage, what happened there? His fault, plain and simple. City gutters are overflowing with blood, that's his doing too. And you're worried somebody might have hurt his feelings? To meet the unseen elder is to face mortal danger. I've said so all along and never in jest. You are a friend, a dear friend. I'd rather you not risk your neck unnecessarily. I think it's natural, I think it's obvious. Obviously natural. Especially when we've an alternative. An entirely reasonable one. I'm a witcher, Regis. És rámentem volna, hogy I don't jó, cut akkor deals keressük with meg monsters. Siennát. I cut monsters down. Így I rá. don't give a damn about the risks. Választottam volna rossz. Well, I understand. I won't mention it again. Thanks. Time we were on our... I'd not be able to talk as a puff. And as you know, talking is something I very much like to do. Mm-hmm. At length and in detail. Let's go. Let's go. Let's go. Jöjjek hátra. Okay. Na, Geri, nyisd meg a nitro palackot. Aztán így No much egyből about this unseen elder. taposd a Only that he gázt. takes unkindly to guests, especially the unannounced. Oh, Joy. Got a plan? Some idea how to appease him? The custom when meeting an unseen elder is to bestow upon him a stone symbolizing peace. This type of stone occurs only in Heartland. Take it you're fresh out. Yes, just so. Thus, I fear we must rely on my personal charm. Vonzerőmre. I'll fly ahead, reconnoitre a bit. Geralt, over here. Might I suggest you use Oriana's key? It worked, and a good thing too. I'd be hard-pressed to see through this gate as a puff of fog. What's inside? Know what to expect? Vampires? Funny.
Nitrós csónak mi? Nitrós csónak. Oh god. Whoa, got it. Fuck! Oké. Regis, ez egy vadállat. Gyerek, de durva lenne, így besétálnánk egy barlangba IRL, aztán ilyen építményeket találnánk belül, mi? Szia, Roli! Jó, gyerekek, nem sokára 40 hónap, te jó ég! Gamer Super, nagyon szépen köszönöm. A zsinórban, gyerekek, a zsinórban 39 hónapja tartó támogatást. God damn! Gamer Super, emlékszel még a legelsőre? nem ma volt az már. A következő kérdés pedig... nem utálsz még? Mert megint megkértelek, hogy cserélt ki a... Most már nem tudom, hányadszorra cserélt ki az isókat a fórumon. Elnézést, basszak, de megcsináltam, leellenőriztem, megnyílt az ablak, minden jó volt, utána megcsinálom az angolt, leellenőrzöm, nem nyílik meg, mondom, mi van? Akkor visszarakom a magyart, amit ugye előzőleg leellenőriztem, megnyitom az MS Store-t, rámegyek a izére, nem nyílik meg az ablak, mondom, what? Ez csak Windows csinálhat ilyet, úgyhogy... Ja, bazd meg, de mindegy, most már kész van, az 1.34 az, ami föl van töltve a fórumra az ideiglenes izékkal, az a végleges, szerintem. Mondjuk még tesztelni kell, de az MS Store meg minden más működik benne. Hát nem ma volt. Hány nézőm volt akkor, amikor feliratkoztál? 7 talán? 6-7? Maximum 10, nem lehetett több. Maximum 10. RavePriest is, aki most már Kiru néven megy, ő kettő nézőm volt. Az benézett, nem akarsz játszani? Ja, mondom, de játszunk. És azóta ő is visszatérő. Nagyon kemény. Nagyon szépen köszönöm, Gamer Super. Kell valami új értesítést csinálom az ilyen régebbi tagoknak, hogy értesítés formájában valami komolyabb jutalmat kapjatok a feliratkozásért cserébe. Gyerek, zsinórban 39 gyerekek, azért ez nem gyenge. Azért ez nem gyenge. Ahogy időm engedi, fogok enni. 1 év, 2 év, és akkor fölfelé, stb. Ez így. Igen, akkor még GTA-s korszak volt, jaja. GTA Online. 6-7 nézőm volt akkoriban? Szerintem valahogy így. GTA-s korszak. Mennyit álltunk a loading screenen, te úristen. Tudnál segíteni valamiért a játékoknál felcseréljük a kék sárgára és a sárga kékre. Tudsz erre valami megoldást? Nincsen benyomva valami színvakmód? Az szokott ilyet, nem? A színvakmód szokott ilyet. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, Gamer Super. Don't hear a thing. Don't hear a thing. Not one rat, one bat. Dead quiet. As I said, he despises guests. Fölnóg ez is a plafonon, vagy mi? Let's try. Jó, ki van, geci.
Sporenni veres nats atrannes. Avile cleva regis etu. Maradj, ahol vagy. Rather not hurt you. Hogy kiröhög a rohadék? Az igen. No! Wait! Hát akkor nem tudom. Kábel cseréltél már, Oli? Internal hemorrhage. Need to drink a healing potion. Fast. Fast. Nincs nálam healing potion szerintem. Ja, nincs nálam healing potion. Belső vérzés, minden, bazd meg. Húha. Gyerekek. Nem akarlak bántani. Valahogy így volt, nem? Nem, laptopos vagyok. Ja. Hoppá. És ez mióta jelentkezett? Windows Update nem volt? That was close. Elder will kill me even if I get out of here, unless I think of something quick. Unless I can think of something quick. Tedd össze mindazt, ami zuhanás miatt elvesztettél. Alright. Uff, az Erondite-ot elveszteni azért az komoly lett volna. Enyhítsd meg valahogy a látszat, az... Ja, erre nem is enged vissza. Aha, jó. Csak kicsit. Witcherben nincsenek baszórákok. A baszórák. Wow. Let's go, ladies and gentlemen. Azért ez elég baszón néz ki. No way I can climb up there unless I could give myself a boost. Mi folyik ott fölül? Az miért lehet, hogy nem megy az alaplapon CPU van 2, úgyhogy maxra fel van húzva? BIOS-ban meg a szoftverben is. Az előfordulhat, hogy nem, mert akkor ott végig kéne, el kellett... Az BIOS bug, lehet BIOS bug. Írd újra a BIOS-t. 10 perccel érkezés után a teleportáció sikerült. A felszerelésem nagyobb részével együtt bejutottam a barlangrendszerbe. Ami a legfontosabb, a megaszkóp tökéletes állapotban van, így képes leszek kommunikálni Ban-Arddal, csak fel kell állítanom a megfelelő helyen. 30 perccel érkezés után. Számos gravitációs anomáliát figyeltem már meg, ami arra utal, hogy blablablának igaza volt. A szférák közötti határvonal itt valóban nagyon vékony. A további vizsgálatok vélhetően kimutatják, valóban megnyílt-e a világunkban vezető átjáró. 1 órával érkezés után. Még nem találkoztam vámpirokkal, de hallom a hangjukat, körülnézek, muszáj óvatosnak lennem.
Wonder what happened to him. Figyeld, már fölfelé folyik a víz, ott meg le. Wow. És itt fölrepülök? Nem. Vagy de? Az mi ez? Mi ez? Tűzsebzés. Ja, bazd meg tűzbe. Ja, jó, oké. Csak bemegyek ide, akkor oké. Nem emelkedünk föl mi? A waterfall flowing upwards. What's going on here? A waterfall. A waterfall. What's going on here? Miből, hogy milyen meg lesz a mágos hullája? Footprints, deep set. A man's. A man's. Hát... Nem tudom, hogy ezek szőröstül, bőröstül fogyasztanak-e. Ezek a látok. De megijedtem, bazd meg! Nem számítottam semmire itt. God damn, ladies and gentlemen, Jesus fucking Christ! Oh my god! És már nincs staminám se. Aha, jó. Hogyan kell újraírni a BIOS-t? Ha lefrissíted. Vagy ha már a legfrissebb van fönt, akkor azt újra fölrakod. Azaz újraírod. Itt nem teheted ezt? Fuck. Akkor egy csirke. Gyerek, nagyon megijedtem. Te jössz ide. Meg, igen, tehéntej. Úgy. Okay. Jöhet egy té is. Eszünk, iszunk. Meg dénom, meg dánom. Így. Meg így. Oké. Okay. Várunk, amíg hat egy kicsit. Így. Oké. Okay. Let's give it a try. Na akkor nézzük, gyerekek, elsőre. Come on, you piece of filth! What? Driverek? Micsoda, Roli? Miről beszélsz? Ma után frissítettem a videók egy driverekkel, utána frissítettem a Windows Update. Látom, jó. Hát simán lehet, hogy a Windows Update kurta szét a gépedet. Tedd újra a gépedet, írd, hogy felkiáltója RaveOS és használd az én általam készített Windows-t. Bazi, nagyon szépen köszönöm a follow-t. Azzal több FPS-ed is lesz, jobban mennek a játékok, gyorsabb lesz a gép, stabilabb lesz a gép. Kevesebb ramot fog enni, minden. Fuck! Wow! Oké. Okay. Gyere ki onnan, Geri, gyere ki! Nincs HP! Azt kéne üssem, No, gyere onnan! Fuck! Az a rossz, hogy nincs USB. Na, az mondjuk baj. Pony OS. És mi? Kis pacik vannak benne? Annyira hangosak ezek a vámpírok, nem is hallottuk a fasza izét, fight musikát. Let's dance!
Fuck! Nincs rajtam Quen. Shit! A Quent is leütötték rólam. 25 megabyte, az is jó, megyek, kipróbálom. Hát akkor valamit nem... Az Nvidia Control panelben nem állítod... Ja, töröld le, szedd le a DD-út. Szedd le a DD-út, a Display Driver Uninstallert, és akkor azt, hogyha felrakod, vagy elindítod, akkor majd újraindul a gépet safe módon, meg mit tudom én, letörlöd az adott drivert, és újra tedd föl. Nem, ott valami összekavarodott, de szerintem szoftveres lesz a gond. Üst! Oké. Ne, a másik, azaz. Geci. A mangóhud. A mangóhud van ilyen, de azt izéval, azt úgy kell kompálolni, meg mit tudom én, azt most engedd el egyelőre. Ja, várj, nincs elég HP-m. Landari... Várj, tegyük már följebb a zenét, ha nehogy már ne halljuk egy ilyen fasz a fightnál. 200-ra tekerném, ha lehetne. Shit! Landari da da da. Fuck! Gyere el onnan, Geri! What? What the fuck, dude? Uram, atyám! Ez kemény volt, mikor az Eldernek mondta Geri. Nem akarlak bántani. Chipset és maga a szoftver van meg. Az mit jelent, hogy maga a szoftver? Hát igen, ezek megszexuálnak. Biztos szopórákot ettek, azért kaptak ilyen jó erőre. Szopórákot nedves kagylóval. Moist kagylóval. Landariri da da da. Fuck! Hülye vagy? Hát ezzel hogyan? Ja, jó, de akkor is szedd le a DDU-val azt a driver. Vagy akkor akkor az AMD driverben is lehet ilyen beállítás, ilyesfajta beállítás amúgy. Bambari bim ba da da. Szia Barbár, kösz szépen, itt voltál. További szép estét neked is. Ez vagy Deathloaf? Deathloaf, hát 100-szor durvább volt Deathloaf. 100-szor. 100-szor. I like that silver. Fuck! Nem tudtam elugrani. Nincs staminám. Nincs stamina. Kellett volna ígyunk egy rövidbagjat.
Fú, gyerek! Elpárolog a HP-m. Bári bári bim biri dam bam bam. Elpárolog a HP. Meg a staminám is, bassz meg. A staminám az lófasz. Az lófasz kaporral, gyerekek. Tudjátok, mi kéne ide? Izé kell ide. Paralízis olaj. Az kéne. Kis pari. Olaj. Paralízis olaj. Nézzük meg így. Levesszük a stamináját. Fuck. Azaz, ez lesz az, ez lesz az. Oda néz, hogy szívjuk el a stamináját. Let's go! Ja, kikattintottam a játékból. Oké. Okay. Vigyázz! Fuck! Jó, paralízis olaj, ez lesz az, ez lesz az. Szia, Zoli! Paralízis olaj? Ó. Már nem mentettem. Egy kis pariolaj. Nincs kép. Ja, bazd meg, tényleg elment a kép, meg kikattintottam. Igaz. Lejárt az előfizetésetek, sajnálom. Újabb 10 euró, 20 perc kép. Puh, azt mondjuk kemény lenne. 18 éven aluliaknak nem ajánlott tartalom. Drunk Monkey, nagyon szépen köszönöm a follow-t. Damn, you're ugly. What? Hát de hol a Quen? A Quen az nem is pukkan a Quen, ez csak leesik rólam, olyat ütnek rám. What now? Akkor töröld le és tedd újra. Ja, lejön a Quen, mielőtt odaérnék. Ez volt a baj, bazd meg, ezért nem volt rajtam. Genyó. Fuck! Quen? Ah! Meg lesz ez. Rengeteget dupla T. Kurva sokat. Nem tudom, már egy, mit tudom, 60%-ot? 50-60? Valahogy a kettő között. Fuck! Az baj. Szedd le a stamináját. Még egy ütés kellett volna, és megjött volna a staminája. Az jó, ha elveszti a fókuszt a szemem 5-8 percre. Mi? Ez mit jelent, hogy elveszti a szemed a fókuszt? Homályosan látsz, vagy mi? 5-8 percre. Ott valami kőkemény vitamin hiány lehet. Vagy ásványi anyag.
Paralízis olaj, oda néz, nem tud mozdulni sem a csicska. Azaz. Oké. Okay. Let's go! Damn it, what kind of vampire was that? Never seen the likes. Let's go! Szia Engineer Boy, kösz szépen, hogy benéztél. Tenyerezés után próbál... Micsoda? Nekem azonnal visszajön a kép tenyerezés után. 5-8 perc? Hát az... nem tudom. Fogalmam sincs ez mit lehet. Nem vagyok szemdoki, azt tudom, hogy így lehet helyreállítani a látást, hogy tenyerezel. Meg ingázol. Van több gyakorlat is rá. Felkiált, hogy a szemdokival csomó infóra leltek. Húha. Megascope. Aha. Itt lett volna a mágus. Mágusunk. Itt lett volna a mágusunk. Mágus napló. 2 órával érkezés után nem sikerült benyitanom a megaszkópot, nyilván túl mélyen vagyok ahhoz, hogy Bernarddal kapcsolatba lépjek, szóval további konzultáció nélkül megpróbálom kapcsolatba lépni a felső vámpirokkal, mégpedig mielőbb. Wow. Na, Gerit megcsapta a láz. Strange. Ja, mondjuk azt lehet, hogy nyomod a szemgolyót tenyerezés közben, hát az jó nagy hiba. Akkor rosszul csinálod a tenyerezést. Benne van a tenyerezős videóban, hogy nem szabad nyomást helyezni a szemedre, és a tenyeret közepénél kell elhelyezkednie. Még jó, hogy csináltam róla videót dupla T. Pontos leírásokkal. Ja, figyeld, ott a tűz, what the fuck? Az jó. Még jó, hogy egyetlen egy szóval sem volt mondva, hogy nyomd a szemed. Én meg nyomom, mint az állat. Jézusom, dupla, te jó vakon lehettél, mikor megnézted azt a videót. Vagy amikor ment a videó, akkor volt hang? Fuck. Another one. Szerintem nem volt hang a videón, nem? Elmenni oksit tenni. Figyelj, ülj be az autóba, és finoman add a gázt, és a kézféket ne húzd be vezetés közben. Te meg padlóznád, ez leugrana a kuplungról, és minden kanyarban húznád a kézit. Itt a mágus csibe. Legalábbis ami maradt belőle. Gyerek, ez a paralízis olaj, ez nagyon kemény. Itt van a mage. Gyűrött levél. Elementál eszencia. Kantáta. Azt hittem, hogy katana. Hirtelen. Jean, vagy az Janne. Nem tudom, mindegy. Dean Marcellus egyértelművé tette, hogy a posztkonjunktív fajok specialistájaként minden segítséget meg kell adnom az utazásra való felkészülés során. Kezdeném egy figyelmeztetéssel, ez tiszta őrültség. Ha túléled is a teleportációt, egy stabil portál megnyitása több tucat méterrel a talaj felett, mint tudod, igen kockázatos. Darabokban végzed. A Vampire Superiors... Superiores, ja, akkor a Vampires Superiores
hiába racionális teremtmények kifinomult kognitív és analitikus intelligenciával, más fajták esetleg sokkal kevésbé nyitottak direkt kapcsolatteremtésre. Ha valami véletlen folytán eljutsz az audienciáig egy láthatatlan őssel, tedd azonnal a következőket. Térdelj le, üdvözöld a saját nyelvén, és helyezd a mellékelt Haklandi Aragonit kristályt a földre ajándéknak. Akkor és csak akkor lesz némi esélyed rá, hogy meghallgasson, de az isteneknek kérlek, beszélj gyorsan és ne pazarold a szavakat. Első jutott odáig. Aha, hát akkor vedd föl. Úgy. Arra nem menj, Geri. Öcső. Abba majdnem baj lett. Extends to the side where gravity is reversed. Tip will fly upwards if it breaks off. Just gotta collapse the base. Back the other way, I think, do the trick. Waterfall I climb down to get here won't work. Another though. Need to follow the current downstream. Neon, bazd meg! A faszomat már! 27. kérdést. Nem fog többet válaszolni. 50-szer válaszoltam már ezekre. Neked. Ne menj már az agyamra, légy szíves. Szedd le, próbáld ki, nézd meg. Ő azóta így van? Ajaj. Etzelthi, laut niama. Ja, alszik Régis. You live. Barely. Meglepődött. You're not attacking. That mean you'll hear me out? Perhaps speak. Mit tettél? Barlangon kijöttem. Miféle hely? Cave I came out of? What was that place? There lies the gate between this world and ours. It is closed, but it shall open once more in 100 of years. 200, 3. Soon. Now speak. Don't ask, or I will kill you. Itt ül 100 évet ebben a barlangban. Hová sietünk? Hear about Detlef. He's... I know who he is. What of him? He's sicked a swarm of lesser vampires on the city. I have to stop him. But I do not. Aha. Régisztől most nem tudunk segítséget kérni, melyiket mondjuk. Ártatlan pusztulnak, kurvára leszarja. Detlef hogyan hoz rá bajt? Sehogy nem tud rá bajt hozni. Csak azt tudunk neki mondani, hogy viszont segíts. Hozzunk neki még kristályt. Help me, and I'll return the favor. You help me? How? Depends on you.
I'm not just some human. You are no one. I ask for the last time. Why should I care about Detlef? Why should I help you? Innocents are dying. Humans, elves, dwarves die each day by the hundreds, as do cattle, swine, rats. You see no difference? Refuse to believe it. Swine, do not disturb me. You waste my time. No, no, wait! Ah! Hát akkor Detlef bajt hoz rá. Hát de hogy hoz egy ilyen hatalmas ilyen hatalmú izéra Detlef bajt? What the fuck? Miért kell neki a mi szívessége? Hozzunk még neki kristályt, úgy szereti a kristályt. Worked. Now just need the elder to discover his talkative side. Arra gondoltam. Azon úgy szereti a kavicsot, hozzunk neki még. Detlef, hogy hozna rá bajt? Na mindegy, kiválasztjuk, meglátjuk. Etzelthi, laut niyama. You live. You live. Barely. You're not attacking. Hírnév. I mean you'll hear me out? Ezt érdekli a hírnév itt a barlang közepén? Speak. Hear about Detlef. I know who he is. What of him? He's sicked a swarm of lesser vampires on the city. I have to stop him. But I do not. Sooner or later, Detlef will bring trouble. Serious trouble. How? As Kagmar brought trouble before. Folk will take him down, eventually. Might need a year, or two, or a decade, but they'll find a way. And then they'll go after other vampires. And eventually, they'll find you. And I should fear Death? No. But that'll be the end of your peace, your quiet. Knights errant, mages, they'll come here day in, day out. One already managed to teleport here. Others will follow, you can be sure. You'll kill them, of course, so they'll flood these caves, or bring in sappers from Mahakam and collapse them. No. This place must be secure. The gate. Geralt, what happened? Horkolt pedig nem tűnik kipihentnek. What is your plan? Próbálj meg a kettest. Detlef, we have to convince him to spare the city. Will he? Probably not. Yet we must try nonetheless. If there is a fight, if you help kill him, I will be anathema. This I know. And still, I ask you to summon Detlef. where? Teshem Mudna. Go. Once I sense you there, I will summon Detlef.
I thank you. Leave me. Ez már fejjel lefelé van, mi? Gondoltam. Kemény. Gyerek, hogy elhasította a nyakunkat, mi? Geralt eldőlt, mint egy zsák krumpli. Eldőlt. Az öreg imádja a csöndet. Imádja. Micsoda pali. That went better than I expected it would. Jobban, ne viccelj már. All your unseen that welcoming. No, they vary. Some are conceited, others imperious, but most can be reasoned with. But him, it was clear each word was a great effort. Interacting with others, it seems, it causes him physical pain. Never entered my mind that the conjunction of the spheres was also a cataclysm for you, for... Monsters? No euphemism required, you needn't seek one. I dare say it was worse for us. You arrived by the thousands, we were but a handful. Not much choice, assimilate with you, or shut ourselves off from the world, like him. No. Cave I was tossed into, that where the gate between worlds is? In a sense, yes. Just slammed shut, sealed tight. Think it'll ever open again? Think you'll be able to go home? I sincerely doubt it. And I think, in truth, the Elder knows that as well. So why would he stay down there? What's the real reason? To stay with the gate analogy, no door is ever completely impermeable. Smells come through, for instance. When the wind rises, some dust might be blown through the cracks. A palpable trace of things on the other side. It's not much, but it is something. Ez olyan, mint mikor Vader találkozik átlagos Jedi-jal. Nem hiszem, szerintem inkább olyan, mikor Anakin bement és a kis Jedi tanoncokat lekaszabolta. Inkább. And you? How do you feel now, where you are? Geralt, Hányosok lehetnek ezek az összes? comfortable situation you could ever find yourself in. What would it be? Micsoda I don't pali. mean a moment of pain with death knocking at your door. Just a circumstance of great unease. All right. Csillámvámpír. Court banquet. Gotta show up in hose and a tight doublet. Gotta smile at everyone and engage in vacuous conversation, while Dandelion sings a ballad about me and Yennefer for all to hear. Very well. Now imagine you're stuck there. Not for an hour, not for an evening, but for all time. And should you fall out of character for but a moment, should you so much as scratch yourself where the stitching chafes, all around you will scream, "Monster, monster!" and they'll turn on you and tear you to shreds. Sounds tiring. Damn tiring. I couldn't have put it better myself. Think that went better than... You kidding? I'd have been dead on the spot if not for my slowed metabolism. And yet you survived, though you are risking your life. The question is, why? This contract, it goes well beyond what witches customarily handle. I cannot abandon the matter, for Detlef and I are bound by blood, but you could simply walk away. So why, my friend? Why stay and risk your hide? Nem tudom. Jutalomért. Érted? Mondjuk neki azt, hogy érted. Jó barát. For you. You're in a heap of trouble, Regis. Trouble Detlef brought on. Seen you die once already. That one time was enough. I'm not certain I know what to say. I am grateful, Geralt. Time to summon Detlef. Yes, high time. Nem lenne időt fosni, mondjuk ja. You wish to go to Teshem Mutna right away? Let's go. Want to get this over with. Let's go.
Tesem modna. És itt fogadjunk, ugyanaz lesz az animáció, ugyanaz lesz minden. Összeverekednek, berabassza a falba, és megint verhetem el Death Laffot. Nice place. Isn't it? Offers a lovely view of the valley. On a clear day, you can see the outlines of Duntine. Duntine. Shame the reason why we came here. Yes, quite the shame. Regis, let the unseen elder know we've arrived. Have him summon Deadloff. Hinthial, Jesu, Themias. És itt van a kapu. Várunk karbatett kézzel. So you forced a meeting. Why? You know why. I've tired of guessing your human thoughts. So articulate them or leave me be. Came here to kill you. Brief and to the point. How refreshing. Well then, try Witcher. Ugyanaz lesz az animáció? Mondjuk nem, ez a rész ez nem volt benne az előbb, nem? Az előzőbe. Ja, és ez meg már ugyanaz. Ja. Hú, jó meg van csinálva amúgy. Igen. Jó, azt az ezüst kardot dobd el, légy szíves a pékbe. Ha bár ne dobd el. Ezt eladjuk majd. 411-től 503. Na várjál. Na ezt most nem izeljük, nem szenvedjük végig még egyszer. Kibasszuk a HP-t maxra, meg a damage-et maxra. Ezt neki megyünk. Ilyet, nem is fog sebezni. De... Betörte a koponyát. Elfogyott a stamina. Ha nem nagyon sebezzük amúgy. De mivel ütöm? A jó karddal ütöm én? Ja.
Ilyen miniatűr sebzés. Várjál csak. Geci, még így is hogy lesebez az ember. Elég komoly. Hatos stackelt vérzés van rajtunk, gyerekek. Megint nincs stamina. Ja, kellett volna egy rödbagolyt főzni. Fuck. Az baj. Az baj. Oh. Miért nem futsz, Geri? Oh. Ja, jó, kiütött belőle, jó. Na. Az baj. Gyerek, ez jó komoly. Nincs semmi staminám. És mellé üt! Nagyon hiányzik az a rödbagoly. Júj! Kell a kell rödbagoly, meg egy swallow. És akkor meg leszünk. Kell egy fokhagyma koktél, nem? Fokhagyma fokhagyma smoothie. Kell egy fokhagyma smoothie. Smoothie. Főzet. Meg a bagoly. Meg méregolaj. Poisont nem tudok csinálni.
Pure. Tiszta. Oké, az mehet. Jó. Geri. Kend be. Jó. Erre kell még egy méz is, hogy a méreg. A mérgezés lejöjjön rólunk. Kell egy fehér méz. Abból nem kell tiszta, elég lesz a szennyezett is. Igen, szennyezett, sima méz. Jó. Oké. R. F. T. G. Let's go. You should have brought up the child. I am disappointed. You murdered innocents. Don't know you a damn thing. Jó, kell stamina. Gyerek, mennyivel jobban jön vissza a staminánk, így erőt bagolja. Azaz, megvágtuk a rohadék. Oda, új, mennyibe ment, de jó. Stamina, gyere, azaz. Eszméletlen mennyiségű HP-ja van. Gyerek, olyan HP regelünk van, nem tudja levinni a HP-mat. Láfotna, hogy lehet megkímélni? Van ilyen opció? Start praying now! És visszament a HP-ja. Kurva jó. Milyen fákja, te barom? Ugor ki, oké. Na bazd meg.
Oké. No. Oh, de jó, hogy kilökött belőle. Ezt ütni fogjuk egy darabig. Ó. Oké. Harmadik nem fért be. Fú, gyerek. Azaz, bement 3, jó. Let's go. Shit. Oké. Jó. Elég jók vagyunk. Mellé üt! Geri! Az ég áldjon meg! Fuck! Jó, 50% gyerekek, 50%. Ne! Egy lesz csak, 2. 1. Fuck. Óvatosabbnak kell lenni ezzel. Azaz. Oké. Jók vagyunk, jók vagyunk. Motherfucker!
De jó zene. Geri, a jó kardot fog már meg, létszi. Fuck. Oké, egy megvan. Nincs stamina, nincs stamina. Még egy, még egy, még egy. Ah, oké. Fuck. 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 Még egy. Azaz. Jó. Át volt állítva a HP-m, mert egyszer ma már megöltem, nem akartam még egyszer szenvedni vele itt 100-szor. 50-szeresére föl van nyomva a HP-m. Amúgy egyből megölt volna. Maximum 2-t tudtam volna kibírni. Most csak egyszer még végigmegyünk a másik vonalon, ami ugye az volt, hogy elmegyünk az Elderhez, az ide hívja Detleffot, stb. Mert az előbb meg a másik vonalat vittük végig. Ben voltunk a mesevilágban. Tököm tudja. Most nem akartam itt szopni azzal, hogy megint 500-szor meghalunk. Leave him to me. Be gone. I can't let... I insist. Jó, ezt egyszer már láttuk. Jó. Oh, the... Her duke. Oh, prop. Nem, épp hogy a karakterem nagyon gyenge. Ezzel a moddal. A Dark Souls mod van a játékban. Vagyis hát mi hívjuk így, Enhanced Edition. És be van, hát ja, brutál kőkemény. Az egész játék át van alakítva, az összes főzet ki van cserélve, minden ki van cserélve. A grafika, a játék, meg minden. Felkiáltójel Witcher mod, ha valakinek kell. Where'd they get the letters? They picked them up? Get them from someone? I don't know. Geralt, but you... Well, Where? every... Thank. We must visit the shelter. Okay. Look around inside. Oh. Ja, overburdened. Azért mondom, mi a fasz, én nem tudok futni. You've to move your little camp elsewhere. You to eat. What? Here. We... Hoppá. What did they? I need the and for you. Might read. Does waste you? I...
Ide azt a levelet. But you... Oh... Damn. What it's... Well, this... Judge... Yet... Dutch... And... Had sh... What? Yet... Actually, love to learn her motives. Praiseworthy, I suppose. Sometimes one should stare evil in the face. Seems a bit strong, no? She used my friend as her tool for killing. I believe I've every right to condemn her, but I support your lust for the truth. Some philosophers think empirical examination the sole path to knowledge. I believe you mentioned the Duchess keeps Siana locked up. Courtiers were insisting on a harsher punishment. Much harsher. Think Anna Henrietta had to protect her sister from a lynch mob as much as she wanted to protect her subjects from a criminal. One way or another, she's locked away in a secluded wing of the palace, awaiting trial before a court of law. Felkiáltja a Witcher mod, Rolly. To see her. So, meet up once it's over? Assuming you'd rather not see Siana again. You assume correctly. I shall await you at Mère la Chaise Longue, with a hot mug of mandrake brew to keep me company. Oké. Na. Hey, don't you step on me. Na hey na na ho na na hey na na ho. Hey na na ho na na hey na na ho. Keep calm. Start no brawls. Oh. Bloody hell. Bloody hell. Quite the fragrant whiff. Ó. Aha, jó, akkor használjuk a izét. Yep. Na. Nézzük, miket lehet mondani most a lánynak. Gerina. Uff, de jó volt ott, izé beszűrődött a napfény. Halt! Halt! In the matter of? None of your fucking business. Want to talk to her? It's important. Want to talk? Go see your gran at tea time. Not one locked up on the Duchess's orders. No Nvidia driverrel. Hát pedig csak le kell futtatni az Nvidia scriptet, aztán kész. Én köszönöm, hogy feltetted és ott hagytad azt a hulladék Windows-t. Így már megérte. Megérte. Így már megérte megírni a guide-ot. Na nézzük. The Witcher will speak with the inmate. You can take a momentary break. As long as it's truly but a moment. Highly irregular this. Highly irregular this. Hey, Siana. Sorry to intrude, but I gotta ask you something. Egy kicsit... Nothing to say to you. You're the one who put me in here. Have you forgotten? Sure, but you are here. So what's the harm in talking? Got something better to do? What do you want? Be brief. Be brief. Mindenki nagyon siet itt. Igen, itt teljesen másképp megy most a beszélgetős. A beszélgetős. UEFI hibát írt. Akkor nem GPT partíciót csináltál az USB-re. Szerintem. Más miatt nem lehet.
Igen, ma csináltuk élőbe, úgyhogy nem csak az én érdemem, a többiek is segítettek. This cell, downright cozy. Second time you've been incarcerated in altogether pleasant conditions. Always seem to land on your feet. I wouldn't say that. I get no privacy here. But it is clean, because I cleaned it. They do say cleaning can be relaxing. It isn't. It's a horrible, thankless task. But I'm not one to leave anything undone. For instance, before I left Nazaire, I also tidied my room. Even made my bed. I knew I'd never return. But I despise leaving unfinished business. Messes. Loose ends. Dogged determination. Guess that's admirable. I was praised for it as a little girl. Only for that, in fact. Went to a place where Beauclair's beggars congregate. Found proof that you'd planned your sister's demise. Anna Henrietta. She was Deadloff's ultimate target from the start. Your target. Bravo, Witcher. I congratulate you on your deductive reasoning skills. But what I'd planned has nothing to do with you. Wrong. Has everything to do with me. You were hired to kill the beast. Said beast is dead. So go collect your metal and leave me alone. Why must you meddle in everything? Just like to know what's going on around me. Can't stand confusion, unexplained situations. Have you come to ask me what drives me? What my motives are? Actually came hoping to learn something. It's clear you were out for vengeance. Against those who drove you from the palace? Curse of the Black Sun. That was their reason, right? It's certainly what they claimed. They said I was dangerous. A mutant. Knights, Crespi, Dulac, Delacroix, and Peyrac Peyran. They got the task of whisking me away, abandoning me outside the duchy's borders. They were following orders. So they were, though they did so eagerly. Especially when I tried to flee. Crespi beat me unconscious with a whip. Ennyi, Dani, ennyi. GG. Let's go. Peyran found ample opportunity to take his frustrations out on me, while Dulac and Delacroix insulted me, mocked me. I swore then I would never forget. I would find them all. Explains a bit. A lot. You had a right to feel rage, resentment. But those motives aren't enough to justify the means you chose. I didn't expect you to understand. I need no sympathy. Not from you, not from anyone. I regret nothing. If I could turn back time, I'd not decide otherwise at any juncture. They all deserve to be punished. My sister most of all. Enough. Your visit's done. Ah, thank the stars. Na. Commander de la Tour would like to see you. Shall we go at once? We shall. Let's go. Want to see him too. Na, így legalább lesz alkalmat tüzetesen letesztelni. Damien. Geralt. It's Geralt. about time. Ready for the ceremony? Got some important information. Oké, ezt a beszélgetést már láttuk, ugye? Na. Na most jön az új rész. Oké, igen, ezt el... My for... Familiar terms now. I thank you.
Damien has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. I have a small surprise for you, in addition. I give you more than a dozen barrels of Son Real, a wine normally reserved for the ducal table. The gustatory experience of a lifetime awaits. Are you content? És akkor most szóljunk neki? Vagy mit csináljunk, bazeg? Vagy próbáljuk ki mindet? Szóljunk neki először. I am, and truly grateful, Your Grace. Sadly, I'm afraid I have to sour the mood. Jaja, az enyémben több az FPS, igen. She plotted to have you killed, Duchess. Planned to use Dettlaff. You were to be the beast's 5th victim. This cannot be true. You're mistaken. You must be. I have proof. I do not believe it. Ja, az errorok azok... In a moment I shall speak to Siana. Will you assist me? Az a pucolt Windows miatt van. Yet what you tell me now, I find devastating. Ilyen 0x007 AFB, meg mit tudom, ilyeneket dob. I'd far prefer to learn you're mistaken, Geralt. I'm not. In fact, I'd recommend you be particularly careful around her. You exaggerate, Witcher. She is my sister. I know well how to speak to her. If my presence will help in any manner, of course I'll stay. We shall now question a person implicated in the murders which recently ravaged our fair city of Beauclair. Captain de la Tour, show Sylvia Anna in. Sylvia Anna. The Witcher will take part in our talk. The Duchess requested I be present. You have committed crimes. Grave crimes. Yet you are my sister. And my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Nor does it let me believe you sought my demise. My heart yearns to know you were swayed by the monster Dettlaff. You yourself would never stoop so low. Thus I have asked Geralt to advise me. As one impartial, I shall now hear what he has to say. Jó, mondjuk a 2-es talán. Your Grace, as head of state, you should look first and foremost after your dominion. Siana's actions, what drove them, be damned. She's a threat to your subjects. You are correct. They are what matters. I must not forget this. Siana, you shall be tried and given a fitting punishment. Yet we shall never cease to be family. As Duchess, I shall have to judge you. But as your sister, I shall never stop loving you. Will you forgive me? Az a nézés óriási. I shall never forgive you. Ugyanaz a vége? What the fuck?
Hát pedig bazd meg, kedves voltam vele, ahogy mondtátok. Akkor mi a faszomat kell kimondani ott az ablakba? Hold me in the... Want to talk? Go see your gran at tea time. Not one locked up on the Duchess's orders. No doing without special permission. Period. Found some information important to her case. Need an explanation, urgently. Ah, fine then. Fine then. Mizán, nagyon szépen köszönöm a follow-t. Hey, Sia. I've nothing. Sure. What? Mi a faszt mondjunk neki? Went to a place. Not particularly interested in your motives. Of course not. You're all about killing, not listening. I didn't expect you to understand. I need no sympathy. Not from you, not from anyone. I regret nothing. If I could turn back time, I'd not decide otherwise at any juncture. They all deserve to be punished. My sister most... Oké, itt ugyanazt... Ennyi? Hát nem tudom, hogy hogyan lehetne összedni a good endinget egyébként. Damien. Hát mi vagy, ha nem mondom neki? As head of state, I must judge her fairly. But she is my sister. Thus my heart bleeds for her. If my presence will help in any manner, of course I'll stay. Mesevilág... nem, azt nem csináljuk. Jó, akkor viszont megnézzük megnézzük YouTube-on. Addig nem megy. Bazd, most ennyit le... Fullosan jól megy a game, néha vannak kisebb FPS drabok, majd utána ezek... Kell másik proton. Kell másik protont próbálni. Na várjál. Witcher 3. Bloodline. Endings. All endings. 1 óra 45. What? Detlef lives? Mi van ilyen, hogy Detlef életben marad? Ja, hogyha nem szerzem meg neki a ribbont. Igen, ha a mesevilágban nem veszem meg a lánynak azt, hogy visszateleportáljon, hogyha meghalna. És akkor marad életbe Detlef, mert megöli a nőt. Mennyivel régebbit keresek? Hát ne régebbit, ha tedd be az új GL protont. Mind a kettő, hát a Heart az lényegesen kevet, az mennyi, ez pár óra alatt le lehet durrantani, de a Hearts of Stone is kurva jó volt egyébként. Ez is baszó volt. Na nézzük. The Witcher will speak with the inmate. You can take a momentary break. As long as it's truly but a moment. Highly irregular this. Highly irregular this. I'm fine, thank you. Artorius' ribbon worked wonders. It's a shame they took it from me. I know who the 5th victim was supposed to be. Goodness, you're simply a Igen. Well, what now? Oh. Well, what now? Off to share your discovery with Igen, ezt láttuk. For you. You into trouble sometimes, sure.
but there were also... Fed you that rubbish, but... Read your governess's diary. You played together, were inseparable. Aha, itt ma mást mond neki. Perhaps, just for a second, you could stop dwelling on all the wrongs folk have done you and forgive her. Itt ma mást mond neki, igen. Nem tudná neki megbocsájtani? Aha. Why should I? For old time's sake, you loved each other once. Please. I don't know who fed you that rubbish, but... Read your governess's diary. You played together, were inseparable. Henriette'd get you into trouble sometimes, sure, but there were also times she stood up for you. When you had nightmares, only she could calm you. Time eats away at memories, distorts them. Sometimes we only remember the good, sometimes only the bad. Vivaldit használok. If she loved me so, why did she wash her hands off me? Forget me, Sienna, you were exiled when she was how old? 12? 13? She was a child. What was she supposed to do? Erre nem jött rá magától a nő. Organize a coup? Steal your father's seal and forge a pardon? She was powerless. Wiped you from her memory not because she didn't care, but because your departure was traumatic for her. She forgot because that was the only way she could handle the pain. Ugh. You meant what you said in the Land of a Thousand Fables. You really want a happy ending to this story, don't you? With all of us living happily ever after. Go, Witcher, or they'll give your medal to another. And that would be a shame. Farewell, Sienna. Okay. Henrietta was supposed to be... These are horrible times. Palace. Geralt of Rivia has arrived. My dear subjects, Okay. we come now to our next Szia, point Viktor. of business. Of all the duties which fall upon my shoulders, as the ruler of this dominion, this duty is dearest to my heart. For now, we shall award the Order of Vitis Vinifera, Tucson's highest honor. Geralt of Rivia, slayer of the beast of Beauclair, step forth. What, me? For now, we shall award the Order of Vitis Vinifera, Tucson's highest honor. Geralt of Rivia, slayer of the beast of... Ati, az 5-16-9 az kernel, az nem proton. Keres rá erre. De ez a Linux Gamingnél ott van ám. Felkiáltója Linux Gaming. of Beauclair, step forth. We bestow the distinction upon the Witcher, who saved Beauclair from the terrible beast. Such is our desire. Okay. May this symbol serve as a reminder to all that the Witcher shall forever remain a friend of Beauclair. De furcsán hívott abból a vizéból. In more familiar terms now, I thank you immensely, Geralt. Damien has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. I have a small surprise for you, in addition. I give you more than a dozen barrels of Sonri. Igen, Sonreal, igen, megkapjuk. How to find the moment I shall... Már itt mit választott? Alig várom, vagy mit mondja? Cannot wait. Hol választ? The beast's fifth victim. Ja igen, most mondja el neki, hogy te lettél volna az 5. áldozat. Yet what you tell me now, I find devastating. I've come to doubt that I can judge her fair.
I know well how to speak to her. Oké. Aha, most jön. Oké. Ctrl-C és Ctrl-V, csak a terminálban nem működik, mert a Ctrl-C-vel lépsz ki a futóscriptekből, hogyha olyan van, vagy hogyha kikérsz valamit, ami több oldalas, meg mit tudom, akkor Ctrl-C-vel lépsz ki a folyamatból. A jobb klikkel kell. Mindenhol működik a Ctrl-C, Ctrl-V, csak terminálban nem. Jobb klikkel kell. Jobb klik, beillesztés. The Witcher will take part in our talk. The Duchess requested I be present. You have committed crimes. Grave crimes. Yet you are my sister. And my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Nor does it let me believe you sought my demise. My heart yearns to know you were swayed by the monster Dettlaff. Szép estét! Szép estét! Ez az első live, amit Twitchen nézek. Wow! Gyerekek! Gyerekek, azért kőkemény. Mizán ide nézett be először. Tudtam, kire kell keresnem. Hát üdvözlünk itt, Mizán. Remélem jól fogod érezni magad. Let's go! Let's go! Első stream itt. Az igen. As one impartial, I shall now hear what he has to say. Bitterness consumes Siana. She had cause to resent many of the court of Beauclair. I know her reasons, understand them even. But I can't condone the actions she chose to take. What is he talking about, Siana? You know exactly what. I was forcibly exiled, remember? To your benefit. You knew well the throne would then be yours, though I was the elder. The ministers I can understand. They'd hated me since I was a child, thought me a poor prospect for the wife of a duke. I even understand our parents. I'd always sensed the problem. They simply feared me, for I dared to be free. That fabricated curse, it fell into their laps. A gift from above that brought relief. But you... Your dagger hurt most. You were my Henrietta, damn it. My darling little sister. Now do you understand, Witcher? She betrayed me. Claim to understand them all? Why'd you come back for revenge? Have them all cut down then? They deserved my vengeance. They detested me, all of them, as long as I can remember. But Henrietta understood me. Once. She was all I could cling to. Her betrayal hurt the most. You were children then. You and your sister both had no control over what happened. You're wrong, Witcher. She had control. Remember, dear sister, the day they banished me from the palace. Of course, I'd had the idea to pelt the Nilfgaardian envoy with fish platters, which we filled with rancid suet on a lark, and which you set afire at the last to impress me, I imagine. And I admit, you did. Hit him right in his hideous bald patch. Never laughed so hard in my life. But when it came time to find the culprit, you said not a word. I took all the blame and all the punishment. It's true. I did not stand up for you. I was too afraid. The council was unanimous. They listed all my offenses. My flights from the palace. Supposed acts of cruelty. Inappropriate friendships. They cast me out. But you, the only one to understand me, you cowered in a corner, lifted not a finger to help. Not before, not after. You never tried to find me. That's not true. I searched for you. Sent out knights, gathered tidings from without. You did not wish to be found. Since the day you vanished, I have lived with the knowledge that I failed you.
I'm sorry, dear sister. Can you forgive me? Csak nem húzza ki azt a szart onnan, mi? Aha, szóval ilyen lett volna a good ending. Ahol nem folyik vér. All in all, best part of the whole ceremony? It was short. A legjobb része a ceremóniának rövid volt. Perhaps for you, as you ducked out early. The others are probably just getting started. The drunkenness never ends in this quaint realm. Not so fond of Toussaint after all, are we? Oh, this place is like a strong wine, Geralt. Good in small sips. How do you find my personal brew? Not too strong? Just right. Credit the local mandrake of the Alrauna diabolus variety. Ja, itt, és ez meg már ugyanaz. Igen, igen. Rucksack. Igen. Igen. Na ki lesz itt? Hogy néz ki ez a hely? Nálam teljes. Ja, mondjuk a modok, jó, persze. Vagy ő lehet nem újítatta fel, mi? Oh, hello. Mennyivel jobban néz itt ki a Yennefer, mint a sorozatban, nem? And beautiful as ever. Won't you even ask why I've come? Or how I found you? Wouldn't get a straight answer anyway. Quite true. Used to bother me, all your secrets. Now I know if you have something to tell me, you'll tell me. Don't need to ask. I missed you, Geralt. Madly. Come outside. We can hold hands and stare at the sky. Like some shitty two-crown romance. Ja, azt hittem, hogy szarkasztikus. Ja, hát a sorozatban Triss, gyerekek, atya ég. Még jó, hogy mindenki fehér volt a novellában, nem? Ja, hát igen, ez volt a good ending, gyerekek. Igen. Jó. Hú, a rommá ültem, ami 7 óra 13 perc. What the fuck, dude. Ennyi 22:37. Hát pont végeztünk mindennel, gyerekek. Jój. Uff, izére nézzünk még rá. Van-e ilyen? Rally Stage mod. Top 5, azt hitt, akkor az a Rally Stages 2021 plusz download. Ati! While it's fair to say that Assetto Corsa is far from a rally sim, its extensive modding community has developed a plethora of dirt rally tracks that are sure to provide you with hours of fun. Mi volt az a VIP content? Ez az Ubuntu. Amikor beszéltünk a Hannah Montana OS-ről, az Ubuntu helyett az Ubuntu, és akkor ez is egy Debian alapú GNOME kezelőfelületes, mi az? Linux. Figyeld a másikat, a Hannah Montana OS. Figyeld. Ezt kellett volna föltegyed az Ubuntu helyett. Én épp gépet építek közben a te tanácsaid alapján egy 1600-al. Wow, honnan szereztél 1600-al F-et? GG. Ezt kellett volna feltegyed. Oda néz. Oda néz. Ha? Mozilla Firefox. Let's go. Hanem oda néz. Ott megy a háttérben. Szaladnak a magok, mennek a bitek, a bájtok. Hannah Montana OS. Gyerek, ki az, aki ilyet csinál? De izé is van ám. Nem? Ilyet is csinált valaki. Még a muta is tesztelte. Vagy... Ezt hogy írják? Na mindegy, totál mindegy.
video, I'll be showcasing 5 of my favorite rally track mods in Assetto Corsa, and if you guys are interested in it's a test of time. The track takes you through the woods and around the countryside of Poland, and featuring unexpected bumps, turns, and jumps, it keeps the adrenaline flowing. Oof. This list at only rally. Those of you feature 7.9 kilometers of high-speed straights, stretches, turns, and elevation changes for days. Long straights and unexpected turns had me hooked and attentive every second. In length, this rally stage features incredible scenery. While being originally released a few years ago, this rally stage continues to look incredible, and with its large length, it's sure to bring lots of time for enjoyment. This massive 32-kilometer map is by far the fastest track on this list. With its long straights of paved road, you're sure to reach high speeds, but make sure you slow down for its various twisty and the map is jó, van benne rally content. Bike speak kéne. Bár én azt nekem meg kell tanuljam. Bike speaket meg kell tanuljam. És rallycross az van Assetto Corsában? Assetto Corsa rallycross, az is van. A grafikai modok 1.32-n mennek. Hát a HD rework, hát mondjuk az nagy kár, hogyha azt nem tudod megcsinálni. Ez a pálya, ez benne van a... Nem, ez a pálya, ez nincs benne a Dirt Rally-ba. És nem látsz semmit. Ez VR-ba jó lesz. Jó, itt több fajta pálya van, gyerekek, jó. Jó, holnap szerintem assettózunk. Nézzünk valami modokat, azokat leszedjük, berakjuk, aztán utána átmegyünk Livibe, aztán autózgatunk holnap. Mit szóltok hozzá? Jó, de hát fos volt a videó, itt lehet, ez 100 éves videó van. Hello and welcome. Quality, a new X to give you my Na itt azért ez kicsit jobban néz ki. Sit back, relax. Dynamic great for tight races with cars such as touring cars. Check this out. Yes, Bridgehampton. Itt is mehetünk amúgy valami ökörállata. Bármi, az a jó, hogy bármit lehet. Donington Park. Professionally created by the creator of High Force UK free roam map, this representation of Donington Park here is an absolute marvel. 24 pit boxes, great AI lines, online or offline with AI. mehetünk ezen a pályán. A high-paced racing day, this track is definitely for you. Check it out. És ez egész jól néz ki. Igen, már érzem egyébként az autós késztetést. A Skyline-nal jön az ember. Tor Poznan. The original circuit is located in Poznan city in Poland. The track was built in 1975 and on the site of the former military training ground. They used an old, unused runway of Lavica Airport. This one was created greatly. Igen, moddolni kell a gémet tovább. It is modeled in bus stop version of both long and short layouts. It features shader patch support with custom lights, track lighting for night races. És éjszakai verseny is van világítással. Nincs különbség, amikor... Ja, hát valószínű azért, mert nem jó a játékverzió. Az 1.31 az, ami csak hogyha vissza lehet állni 1.31-re, az benn van a guide elején, csak akkor elveszik a mentésed. Mármint, hogy nem vesznek el a mentések, ha visszarakod a játékot 1.32-re, ugyanúgy fogsz tudni játszani a mentésekkel.
csak azt a mentést nem fogod tudni használni 1.31-ben, amit 1.32-ben mentettél le, úgyhogy új játékot kell kezdeni. 43 pitboxes, dynamic rubbering of lines 43-an mehetünk ezen a pályán, hülye vagy? Egy ilyenbe is beülnék VR-ban. Középen ülni bent VR-ba, de durva lenne. Ja, holnap autózunk, gyerekek, most eldöntöttem. Sajnálom azokat, akik motion sickness-esek lesznek, és hány ingerük lesz a VR streamtől. De holnap autózunk. Modeled with open LiDAR data and Google Earth photogrammetry, the results are a quite accurate road mesh. 3 layouts, full layout with event surrounding, full layout with track day surrounding, and short layout with track day surrounding. The track features from animated track marshals to animated Gyerek, ezek a modderek, bazd meg, milyen kőkemények. Helicopters from working video screens to rain effects, night lighting, and drivable track surroundings. This must be in your collection. Igen. Holnap autózunk, gyerekek. An accurate and obsessively precise Road America for Assetto Corsa. It supports many new CSB features such as grass effects, rain effects, moving animations, night light. Esőbe is lehet menni a pályán. Imádok esőbe autózni. IndyCar lovers, this marvelous creation is great for those race types. International Raceway, Can-Am, IMSA, NASCAR, SCCA, IndyCar lovers. This marvelous creation is great for those race types. Amazing road detail and graphics will take you back to 90s racing. It has 24 pit boxes, dynamic dynamic road sand, working AI, and 4 TV cameras per layout and time attack. Get this one. Itt is középen ülni, de jó lenne. Ja, bazd meg, én még mindig Witcher 3 kategórián vagyok. Gyerek, befejeztük a Witchert. Hát most kicsit tényleg űr van a szívemben. De holnap autózunk. Holnap autózunk. Ja, na jó van, gyerekek, viszont én most megyek, mert azért 7,5 óra alatt már laposra ültem a picsám. Meg azért szeretnék meditálni még egy órát. Pont éjfél előtt fogok végezni egy óra meditációval. Oké. Kell az a Witcher 4. Hát ez most elég Witcher 4 volt ez ennyi moddal. De hát ja, igen. Szomorú, hogy ennek most vége lett. Én bújok tovább a Linux guide-okat. Ja. Sok sikert, Ati. Jól haladsz, már játékot is próbáltál, meg mit tudom én. Tegyél be GL Protont, és próbáld meg azzal a Guild Wars, vagy nem tudom mit. Ha fölmész a Proton DB-re, beírod a Guild Wars-t, megnézed, hogy ők milyen Protonnal nyomják, akkor azonnal látni fogod, hogy mi van. Na gyerekek, nagyon szépen köszönöm mindenkinek a részvételt, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Köszönöm szépen mindenkinek a biteket, a bytokat, a donationöket, a vadonatúj szubokat, újra szubolókat, giftelt szubokat. Mindenféle fajta formai támogatásért rendkívül hálás vagyok. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a vadonatúj followkat is, mert ti sem vagytok elfelejtve. Köszönöm szépen mindenkinek, aki úgy volt itt, kommunikált a chatben, és ezzel erősítette az itteni közösséget. Meg azon, aki szeretném megköszönni, akik úgy voltak itt, hogy nem kommunikáltak a chatben, mert az is totál rendben van. Örülök neki, zombi. Ez az, gyerekek. Melegséggel tölti el a szívemet minden egyes ember, aki átáll Linuxra. Nem dupla T. Van egy olyan dolog, amit úgy hívnak, hogy memória. Rendelkezem vele. Azon, aki szeretném megköszönni, akik úgy voltak itt, hogy nem kommunikáltak a chatben, mert az is totál rendben van. Itt az a lényeg, hogy mindenki érezze jól magát a saját maga módján. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm még egyszer mindenkinek, hogy itt voltatok. További nyugodalmas szép éjszakát. Aztán holnap találkozunk. VR autózás, ki fogok lökni mindenkit. Igazi tróger leszek, hátulról beléd megyek, oldalról, benyomom majd szűken, kilöklek majd. Csikorog a gumid, én meg csak röhögök. Te ott így csúszol, én meg így fogok röhögni. Na jó, menjünk inkább. Menjünk, mert megint kezdek kreténedni.
Így csúszol, hogy én meg így rögök, hogy Na jó éjszakát, gyerekek, köszi szépen még egyszer, itt voltatok, holnap találkozunk. Jó éjszakát, hello, hello.